Figyeljetek, köcsém, ezt a tud királykocsit. Nagyon ott van, ezzel működő. Gyertek, skubizzatok a motorháztatjával. Gyere, bátyám, ne! Hoppa, csigáltok, ne nézd a motorháztatjával. Jó, XS, csé. Hoppa. Ja, unka lesz ki. Ez nem lényeg, ez nem tudom mi a lószar. A legjobb. Papája. Tudod, az állam nem fizető rá a költséget. Ülj be, indíts be. Salgó, mit szól hozzá, mi? Hát gyere már, kis kommentárkeik, nem? Hello, jó napot. Na, most azt mondja, nézzünk bele, hogy a Tutti Frankóba hely. Az oltóhely. Belül, ha nézek, van szép. Nézzem már körül, öcsém, már minden van ebben, minden van ebben. Na nézzük, figyelj, be ez a beülés. Ezt ne nézzem, mert ez gyárilag van. Vágod, öcsém, nézd a forrát. Száznál már kicsúszott már ennek annyi. Gumi a legjobb. Elő, öcsém, izéni repül, öcsém, annyi órája van benne. Nézd bele a csomagkérvényt. Van itt ebben minden hely. Szélvédő, hogy szakadt ki? A szélvédő, 100-nál mondom, kicsúsztam, nem látod az oldalát? Ne, hát bírja ez, ott meg izéni füstöltettem, azt leugrott a felnél. Ne is törődjél vele. Első kerekek. Figyelj, öcsém, hát ez az ajtod, Első kerekek. ez nem tudom jó, most mi van vele, de... Lát már, kinyílik ez, hoppa. Van itt ebben minden, figyelj. Hát az ablakot azt lenézni, nem fog fölmenni. Figyelj, öcsém, ezt így kell basszni. Meg kell emelni. Első kerekek. Bírnak. Nem kell, ezt mondtam, hogy én tudod, hogy nyomod egy hozzá, az a két kerek. Merre volt a tuningban? Áttuning? Tuningba volt. Nagyon jól meg tudják csinálni. Szerinted is? Ja, gyere is. Őj be oda mellem, gyere. Nem Gyere, csak megnézzük, hogy mit tud. Megnézzük, hogy mit tud. Így be. Adok egy tuskót, azt rájuk. Vagy akkor Google. Nekem mindegy. Azok én nekem mindegy. Fordítsd meg. Fordítsd meg. Sebességváltóra ne Ne, úgy. az a legkomolyabb. Úgy. Így be. Valahogy kérjek. Jaj. Várjál, becsukom az ajtót. Na, sikerült beülni? Figyelj, öcsém. Még nem nagyon. Jó van. Jó van. Lehet. Várjál. Én teleszkóp. A teleszkóp. Jó van. Lehet jobb, hogy most megdöntök is. Motorházat vagy tető. Az nem kell, én ezt szeretem, mikor lobog a hajam, hogy tényleg. Érted? Direkt levetted mi? Várjál már egy kicsit, mert ez az ajtó már megint szopik. Hagyja. Jó van, az Jó úgy. van, ez az kiszólnak egy kis zenét. Indíts hát be. Aha. Zenét? Rádiót meg. Akkor még nagyon tüzöld, ezt meg... Na. Van itt ebben minden ilyen. Indítsad. Kurzlizás, várjál, öcsém. Ilyenkor most kicsit melegedni kell a motornak. Kiszívastad. Adunk neki. Majd pusztulunk egyesbe. Jó lesz. Ez az. Nem tudom most mi van vele, de ha beindul meg... Nézzük a motorházat, talán mi van vele. Aha, nézzük már. De ezt nyisd ki, mert az itt belülről nem nyílik ki. De kinyílott. Ja, akkor jó van. Gyere, segítek sok. De nézzük már, hogy mi a baj, mert én nem értek ehhez. Hát ehhez nem értek, én nem tudom, szerintem ez az önindító, vagy mi ez? Közben van. Hát nem is tudom. Oda kell. Ide? Oda kell. Várja. Jó, ez úgy. Azt mondja, jó, lesz a fégy, jár. Ja, akkor a baj. Szerintem beindul ez. Gyere, zárd az ajtót. Hoppá, leesett a sziget, vagy a izé. Ne törődj vele. Így is szerte szépen szegünk. Ez meg 1940-ben épült.